Molt bona tarda a tothom. Benvinguts i benvingudes al Saló de Cent, que és casa vostra. Dear friends of Budapest, dear mayor, tinentes d'alcaldia, tinent d'alcalde, director y membres de la Fundació Catalunya-Europa. Vamos a hablar en castellano porque la compañera que nos ayuda con la traducción no habla catalán, por lo tanto nos ha pedido que hagamos las intervenciones en castellano. Por lo tanto, para mí es un placer daros la bienvenida como alcaldesa a este Salón Noble del Ayuntamiento de Barcelona, donde esperamos de todo corazón que os sintáis como en vuestra casa. Desde Barcelona seguimos con muchísima atención y con mucha ilusión y esperanza la victoria en 2019 del alcalde de Budapest, así como las expectativas electorales ante un posible cambio democrático en Hungría en los próximos meses, a principios de abril, ahora lo estábamos comentando. Y por ello también quiero agradecer a la Fundació Catalunya-Europa por organizar y poder reflexionar en este acto sobre los retos que afrontan nuestros sistemas políticos en Hungría, en España, en Cataluña, en Europa y en todo el mundo. Porque es cierto que debemos enfrentar la realidad y no intentar maquillarla, y la democracia se enfrenta a grandes retos y peligros en el contexto global en el que estamos. No esperábamos que tan solo unas décadas después de recuperar la democracia en Europa y de vivir y de gozar unas décadas de una Europa unida y en paz, volviéramos a escuchar discursos de odio, volviéramos a encontrarnos con la vieja amenaza antidemocrática a las puertas de Europa. Porque lo más terrible de este diagnóstico es que hoy las democracias se debilitan por procesos pretendidamente democráticos en manos muchas veces de líderes electos. Por lo tanto, el desafío es enorme. Y este no es un problema que ocurra en otros países o que nos resulte ajeno o lejano a nosotros. Es un problema claramente compartido. Sin ir más lejos, lo comentábamos también con el alcalde de Budapest, hace pocos días, este pasado fin de semana, el presidente húngaro Orbán se ha reunido con Vox en Madrid, junto con Marine Le Pen y con otros líderes de extrema derecha europeos. Se trata de una auténtica internacional reaccionaria de líderes que cuestionan los derechos humanos, la democracia y que promueven liderazgos y regímenes autoritarios, recortando y cuestionando derechos fundamentales como los derechos de las mujeres, de la comunidad LGTBI y tantos otros, de las personas migrantes. Y, por lo tanto, es también más importante aún que precisamente ahora que se acaba de celebrar este encuentro entre Orbán y Vox en Madrid, para nosotros es todavía motivo de mayor orgullo y felicidad que nos encontremos aquí, Budapest y Barcelona, justo para reafirmarnos en lo contrario, en los valores democráticos, en los derechos humanos, en la convivencia y en la paz de nuestras ciudades y de nuestros países. Pero también para compartir cómo mejorar, cómo detectar las señales de alarma, así como, sobre todo, las causas que están llevando a partes importantes de la población en nuestros respectivos países a dar apoyo a estas posiciones autoritarias. Y todavía más importante, no solo para detectar esas alarmas y analizar esas causas, sino para desarrollar estrategias conjuntas y compartidas para hacerle frente y, en ningún caso, normalizar la barbarie. Y, en todo caso, la buena noticia es que hay motivos para la esperanza y la ilusión. Uno de esos motivos de ilusión y de esperanza es precisamente el alcalde de Budapest, que hoy nos honora con su presencia, que representa esa primera gran victoria de la ciudadanía democrática y crítica y orgullosamente diversa frente a Orbán en unas elecciones en toda una década, la primera vez que se produjo esa victoria. Esa fue una primera importantísima y fundamental puerta al cambio democrático. Una victoria que precisamente pone en valor tres grandes elementos a destacar. Una victoria desde las ciudades,
Una victoria desde la unión de los demócratas en su diversidad y también una victoria desde la reivindicación de la diversidad. Las ciudades como espacios de libertad y de transformación. Las ciudades, hace tiempo que se comenta y se comenta en muchos lugares distintos del mundo, no solo en Europa, somos un espacio, por definición, por nacimiento, por origen, por vocación. Somos un espacio democrático de diálogo y de creación de comunidad. Somos refugio de la diversidad de distintas formas de sentir, de ser y de vivir. Somos espacios claves para la defensa de la cohesión y la inclusión social, así como espacios de compromiso y de lucha concreta contra el cambio climático. Básicamente, aquello que hoy están cuestionando las posiciones de extrema derecha. Y por ello nos sorprende que hayan sido, por ejemplo, las grandes ciudades americanas como Los Ángeles, como New York, Chicago, las grandes opositoras a Trump. Y nos sorprende que sean Budapest, Bratislava, Varsovia y Praga, las 4 capitales de los 4 países del Grupo de Visegrado, las que se unan para denunciar la deriva antidemocrática en esos países, demostrando que efectivamente hay alternativa. The Pact of Free Cities, el Pacto de las Ciudades Libres, es una red de esperanza e ilusión para todas las ciudades del mundo. Y vosotros sabéis muy bien, porque hemos estado en contacto desde su nacimiento, de este pacto, que formamos parte de esta red que habéis impulsado y sabéis que contáis con todo nuestro apoyo en todo aquello que podamos ayudar y aprender también, porque sabemos que tenemos mucho que aprender de vuestra experiencia. Y no solo, por supuesto, en la defensa de la democracia y de los derechos fundamentales. También dejadme destacar que ante los grandes desafíos que generan miedo e incertidumbre muchas veces entre la población, como puede ser uno de los grandes retos que tenemos en nuestro siglo, que es la lucha contra el cambio climático, pues que precisamente es desde ciudades como Barcelona, París, Londres, Milán o Budapest que se está demostrando que puede haber mayor convicción, impulso, transformación para hacer frente a ese cambio climático o al aumento de las desigualdades sociales, demostrando a menudo más iniciativa, más agilidad y más determinación que muchos estados. Pero, en segundo lugar, como decía también, es fundamental que todos los demócratas tengan clara la línea que nos separa de la extrema derecha. Este es un debate que quizás aquí, en España, se ha hecho en algunos momentos de manera tardía o demasiado tibia o balbuceando. Y, sin embargo, los límites de la democracia son aquellos que cuestionan las bases de la democracia. Y, por desgracia, en nuestro país nos hemos encontrado en que en pocos años han pasado cosas que nos hubieran parecido absolutamente imposibles hace, no digo 5 años, sino 10 años, sino solo 5 años. Pero, en cambio, hoy nos encontramos con partidos de extrema derecha normalizados en los medios de comunicación, normalizados en las instituciones y abriéndole las puertas con pactos como si se tratara de una opción política más. Y en las ciudades también se favorece un elemento fundamental para hacer que la democracia funcione, que es el respeto al adversario político, así como la capacidad de diálogo y de pacto. Una manera de gobernar de la que en Barcelona hacemos bandera, no ahora, sino históricamente. Esta ha sido siempre una ciudad cosmopolita, abierta, que cree en el pacto, que cree en los consensos y que cree en la diversidad no como un elemento a tolerar, sino como un elemento que nos define y como un tesoro a potenciar y a cuidar. Y no es fácil, no es nada fácil, y sabemos que también para vosotros en Budapest no ha sido nada fácil, pero conseguisteis superar muchas diferencias para poner el bien común por delante. Y esa es una lección a no olvidar tampoco aquí en Cataluña y en España. Pueden haber grandes discrepancias, pueden haber grandes tensiones, pero la democracia y los grandes objetivos por el bien común deben estar por encima de todas esas diferencias. Y, en tercer lugar, esa reivindicación de la diversidad. La extrema derecha, en todos los países, tiene en su punto de mira el movimiento feminista, el movimiento LGTBI. De hecho, sin ir más lejos, en nuestro país Vox sigue intentando cambiar a día de hoy y desmantelar la legislación contra la violencia machista o las políticas de apoyo a los derechos LGTBI, como hace también Orbán en Hungría.
Y por ello no podemos dar ni un solo paso atrás. Debemos demostrar que los derechos que vamos ampliando se suman a los de los demás, que no restan a los derechos de nadie. Al contrario, cuando los demás ganan derechos, todos y todas ganamos derechos. Y que esta no es una cuestión simbólica que se pueda relativizar, es una cuestión de oportunidades vitales y derechos fundamentales sin los cuales no hay plena ciudadanía ni democracia. Y finalmente no quisiera terminar sin hacer una referencia explícita a la Unión Europea, al proyecto europeo. Por un lado, para reivindicar nuestro convencido europeísmo que distingue a las fuerzas democráticas y a ciudades como Barcelona y Budapest. No hay solución en el repliegue nacional o identitario. No hay paz ni bienestar en Europa volviendo a levantar fronteras. No hay manera de gobernar la globalización sin integración regional. No hay futuro próspero sin la Unión Europea. Y a la vez es igualmente cierto que la Unión Europea debe apoyar a las ciudades, debe garantizar que el Estado de Derecho se preserve y que se respeten los derechos humanos, porque es exactamente todo ello lo que da sentido a la Unión Europea desde su misma fundación como proyecto común. Y en ese sentido quiero compartir que en el Pacto Free Cities contáis con todo nuestro apoyo, con todo nuestro compromiso. Barcelona es ciudad hermana de Budapest. Nos tenéis aquí, nos tendréis siempre a vuestro lado para seguir conquistando derechos y ampliando libertades y, sobre todo, para seguir defendiendo la vida y un futuro mejor para nuestros hijos e hijas y, sobre todo, para reivindicar la felicidad de nuestros vecinos, vecinas y de las generaciones futuras. Y para no permitir jamás, y aquí creo que también debemos hacer un compromiso general desde la ciudad de Barcelona, desde Cataluña, desde España, desde entidades de la sociedad civil tan importantes como la fundación precisamente que se llama Cataluña Europa, de que todos debemos comprometernos para que la Unión Europea, y lo he podido constatar como alcaldesa de una ciudad muy internacional y muy europeísta, muy activa en los espacios europeos, en la Unión Europea nos escuchan cada vez más, saben que las ciudades tenemos un papel clave en la defensa de la democracia y en la construcción de un futuro mejor y, sin embargo, la Unión Europea es a día de hoy un elemento todavía muy burócrata, muy tecnocrático y muy reticente a los cambios. Y, sin embargo, es importantísimo cambiar la relación de la Unión Europea con las ciudades, precisamente porque para refundar y reimpulsar el proyecto europeo, las ciudades fueron y volverán a ser absolutamente esenciales. Y, por lo tanto, creo que tenemos que tener el compromiso todos aquí para exigirle a la Unión Europea que no se ponga de perfil y que en ningún caso jamás se permita que Orbán ni ningún otro líder autoritario haga pagar a la ciudadanía de Budapest o de cualquier ciudad europea sus delirios y su barbarie. Por lo tanto, con este compromiso, no solo de ciudad hermana de Barcelona con Budapest, sino con nuestro compromiso europeísta, estaremos aquí para defender juntos un futuro mejor. Muchas gracias por acompañarnos. Excelentísima alcaldesa, excelentísimo alcalde de Budapest, ilustrísimos tenientes de alcalde y concejales del Ayuntamiento de Barcelona, estimados miembros del patronato de la Fundación, estimados asistentes y amigos, es un honor celebrar el acto de hoy en el Saló d'Assent de Barcelona, del Ayuntamiento de Barcelona, un espacio solemne y un espacio con tanta historia. El acto de hoy se enmarca en un ciclo de debates de la Fundación Catalunya Europa sobre Europa. Hemos titulado el ciclo ¿Qué Europa queremos? Y tiene como objetivo debatir los principales retos que afronta Europa a día de hoy, que son muchos. Creo que el acto de hoy es muy relevante y de una gran actualidad. Europa se encuentra en un momento delicado. Los desafíos no acabaron con el Brexit, efectivamente. La pandemia, el cambio climático, la lucha por la supremacía tecnológica han puesto de manifiesto la necesidad y la urgencia de fortalecer el proyecto europeo y de impulsar una mayor integración política también. A ellos hay que añadir un nuevo foco de preocupación, la tensión ante las fronteras de Ucrania, una tensión que nos interpela,
que nos obliga a plantearnos si la Unión Europea puede tener una voz única en política internacional, qué papel debe ejercer en el mundo y qué política debería seguir frente a las grandes potencias. Y si en el ámbito exterior los interrogantes y los desafíos son enormes, en el plano interno los retos no son menores. Fuerzas políticas reaccionarias, como decía ahora nuestra alcaldesa, fuerzas políticas reaccionarias cuestionan y amenazan un día tras otro los propios fundamentos de la Unión Europea. La democracia liberal, la separación de poderes, el Estado de Derecho o los derechos fundamentales son objeto de cuestionamiento constante, especialmente en algunos Estados miembros de la Unión. Así que para hablar de todo ello tenemos a un invitado de gran interés y de gran relevancia política, el alcalde de Budapest, miembro destacado del movimiento opositor al primer ministro Viktor Orbán y figura igualmente destacada del europeísmo húngaro. El alcalde conversará con Xavier Mas de Xaxàs, periodista y corresponsal diplomático de La Vanguardia, que ha tenido la amabilidad de aceptar nuestra invitación de moderar este acto y de dialogar con el alcalde en sustitución de Jordi Baqué, que por motivos ajenos a su voluntad finalmente no podrá acompañarnos como estaba previsto inicialmente. Muchísimas gracias, Xavier, y adelante, por favor. Muchas gracias, alcaldesa, miembros del consistorio, alcalde de Budapest, Fundación Cataluña Europa. Es un honor para mí estar aquí y presentar este acto y tener la compañía, ¿no?, de Gergely Karacsony, el alcalde de Budapest, que tantas cosas representa. Él tiene 49 años, hace 2 años que ganó la alcaldía de Budapest, como decía la alcaldesa, como líder de una oposición unida contra Viktor Orbán, el partido Fidesz. El alcalde de Budapest pertenece a un partido ecologista pequeño que se llama Diálogo por Hungría. Diálogo ya creo que es muy importante. Yo creo que lo que él representa es que incluso en las situaciones más adversas para la democracia, incluso cuando las instituciones democráticas son secuestradas por el partido en el poder, hay esperanza de movilizar una ciudadanía, de crear conciencia y de crear diálogo donde hay confrontación, donde hay polarización, donde hay división de la sociedad. Viktor Orbán durante 10 años ha convertido Hungría en uno de los países más injustos que hay en Europa. Su democracia está valorada como la peor que hay hoy en día en Europa. Ha modificado la Constitución, ha modificado la ley electoral para dificultar al máximo el acceso de la oposición al poder. Y lo que es muy relevante es ver cómo esta oposición, desde la derecha, digamos, antes más extremista, hasta la izquierda ecologista, se han unido por la democracia. Yo creo que esto es una lección para todos nosotros, también en este país que sufrimos también bastante la polarización. Es una gran lección de que hay una esperanza de reencontrarnos en los valores comunes que representa Europa y que el alcalde de Budapest tanto defiende en Hungría. No solo la lucha contra la marginación de las minorías, de los LGTBI, ¿no? Yo creo que es una lucha por las mayorías silenciosas que están en Hungría, pero también están en toda Europa. Y lo que están diciendo con su plataforma, con este movimiento amplio, que están uniendo a los sectores más progresistas, liberales de las ciudades, con los sectores, esas personas que viven quizás un poco más aisladas en el campo, que tienen más miedo de los cambios. Venimos de 2 o 3 años muy duros de crisis económica y de pandemia. Afrontamos una transición ecológica y digital que a mucha gente no entiende y que es muy fácil de manipular con mentiras y con tergiversaciones. Y yo creo que tener hoy el ejemplo de esta oposición húngara unida con el propósito de rescatar los valores de Europa en Hungría es importantísimo para todos nosotros. Y sin nada más, le doy la palabra al alcalde de Budapest. Gracias. Tisztelt polgármester asszony, kedves Estimada jelenlévők! alcaldesa, estimados presentes, Nagyon nagy megtiszteltetés nekem, hogy itt es un lehetek, gran honor és para mí poder estar aquí beszélhetünk y Európa poder jövőjéről. hablar sobre el futuro de Europa, egy olyan Európáról, amely de una Europa
megfelel azoknak az értékeknek, que amelyeknek a jegyében representa los valores polgármesterasszony és én is nap mint nap que tanto la végzem a alcaldesa como munkámat. yo llevamos a cabo nuestro trabajo día a día. Erről a kérdésről De és esta Magyarország cuestión Európai Uniós y helyzetéről, de a la magyar situación demokrácia de válságáról Hungría beszélni en la Unión Europea bizonyos y szempontból nekem egy személyes de la ügy. democracia o falta de democracia en Mert, Hungría, para mí es una amikor összeomlott a cosa kommunizmus personal, Magyarországon, porque cuando cayó el comunismo en Hungría, kamaszkoromat töltöttem. yo era un adolescente. Az egész felnőtt identitásom Toda egybeforrt mi azzal, identidad de hogy létrejön az adulto Európai Egység, se és hogy unió con la Magyarországon Unión kialakul a Europea, con la demokrácia. formación de la Unión Europea y la 14 llegada éves de la voltam, democracia amikor, a Hungría. Tenía 14 años Magyarország és Ausztria cuando között lebontották a entre vasfüggönyt, és én Hungría is ott y voltam a Austria kezemben cayó el muro y yo también vágóeszközzel. estaba allí con un cuchillo látom, hogy para Magyarország cortar keleti ese határain újra muro, vasfüggöny y van. ahora lo que veo es que en las fronteras de És amikor, este de Hungría sigue habiendo, 1989-ben se ha Orbán levantado Viktor otro miniszterelnök, muro. Y gyakorló cuando és en el senki által nem ismert 89 fiatalember Víctor Orbán, primer ministro ahora, az que 56-os en magyar ese forradalom momento nadie le conocía, őseinek újratemetésének alkalmából y kimondta azt a en el mondatot, amit mindenki akart, hogy entierro távozzanak a szovjet megszálló de hadseregek Magyarország los területéről. héroes del 56 Por, dijo, dijo úgy que éreztem, se hogy vayan mostantól los kezdve az soviéticos életem de hátralévő Hungría. részét Yo demokráciában pensé és que a szabadságban partir de tölthetem. ahora puedo pasar el resto de És mi ma vida en democracia magyarázkodnunk y kell libertad. Y európai hoy, barátainknak, sin hogy embargo, 2 nap tenemos que múlva estar explicando Orbán a Viktor nuestros ugyanez az amigos ember en miért Europa találkozik Putyin elnökkel, por qué esta misma persona, éppen Víctor Magyarország Orbán, en 2 szomszédját, días Ukrajnát va a fenyegeti. ver al És a presidente béke Putin feltételeként azt szabta, hogy Magyarország con un lépjen ki a presidente NATO-ba. que está amenazando a Ucrania y dice, la Mégis paz azt solo gondolom, llegará hogy si Hungría sale de la problémák OTAN. megoldásának első Pienso que la solución de los megérteni problemas y el problémák primer gyökereit. paso es és entender itt dónde están nem szabad los leegyszerűsítő problemas képekben y no gondolkodnunk. debemos simplificar Semmiképpen estas ne higgyék el imágenes. azt, hogy a magyar No se nép az crean nem alkalmas a que demokráciára, vagy ne nuestra szeretné nación, Európát. la nación húngara, no es Vagy ne gondolják azt, hogy Orbán no Viktor puede vivir en egy democracia o zseniális no politikus, quiere, aki no képes quiere volt ezt a Europa, politikai o fordulatot que véghez vinni. Víctor Orbán es un Sajnos genio nagyon que ha mély, és sido capaz de llegar donde ha llegado 30 évvel ezelőtti políticamente. rendszerváltásban kódolt okai vannak, Lamentablemente, hogy most Magyarország hogyan hace 30 años que viszonyul tenemos az que európai buscar las kérdéséhez. raíces de la situación actual, como Én két dolgot Hungría szeretnék ezek közül kiemelni está en röviden, és Europa mind a kettő actualmente. azt Quiero gondolom, destacar hogy dos alapja cuestiones lehet annak a importantes kiútkeresésnek, que puede ser amelyben meg base tudjuk de erősíteni la az európai búsqueda, egységet de la és a salida, demokráciát en la que podemos Európa reforzar la unidad europea. Az egyik dolog, Y la amelyet democracia en toda Europa. Una de las cosas sem a magyar, que ni sem találtan az európai közvélemény nem vesz elég komolyan. nadie toma en serio ni en a Europa ni en kommunizmus Hungría, összeomlása que en Hungría, után a después de la demokrácia, caída del a szabadság, comunismo, la az democracia együtt járt a y la gazdasági libertad kizsákmányolással, a se ha szegénységgel és ido a reményvesztéssel. acompañado con la A szocializmus llegada után, de la a tervgazdaság, pobreza. a szovjet piacok összeomlása Después után de la Unión Magyarországon Soviética, nagyon lassan kapott életre a gazdaság. la economía en Hungría se ha Megszűnt rehavido muy több mint 1 millió lentamente. munkahely, Han desaparecido 1 millón de a puestos de magyar trabajo. közszolgáltatások nem Los kapták meg a servicios szükséges költségvetési públicos forrásokat, és no tenían fuentes, no Magyarország tenían egy olyan fondos. gazdasági modellben próbált kapaszkodni, Hungría fölkapaszkodni, intentaba crear un modelo amely nem a económico megbecsült munkaerőkre que épített, no nem a dependía tudásra, nem a del humántőke saber, fejlesztésére, de la mano hanem de obra elsősorban a külföldi profesional, munkadő tőke sino del capital számára kedvező, extranjero alacsony y bérekkel, kiszolgáltatott munkavállalókkal versenyző de esta gazdasági modell manera, alakult pues ki la Magyarországon. explotación de la mano de obra, sueldos modell, bajos, y ese modelo en Hungría, amelyben Magyarország együtt versenyzett Csehországgal, Szlovákiával, a régió más országaival, junto con Eslovaquia, soha nem tette lehetővé, hogy a mindenkori magyar kormány kellő pénzt fektessen be, például az oktatásba, a szociális védelembe, vagy éppen az egészségügyi ellátásba. o en sanidad. Éppen ezért Európa legrosszabbul működő közszolgáltatásait kapták a los magyarok servicios a rendszerváltás sociales utáni évtizedekben. peores És azért nem volt pénz son de Hungría ezekre a en Europa y no közszolgáltatásokra, había hogy dinero para a estos külföldi tőke servicios szembeni versenyképesség megőrzése sociales érdekében para poder alacsony adókat vessenek ki.
poder seguir con impuestos bajos a las empresas extranjeras que llegaban. Y este modelo económico fracasó en el 2008 cuando llegó la crisis mundial. Y en Hungría fracasó, se cayó este modelo. Viktor Orbán reconoció esto y aunque él siga este modelo, pudo tapar esa incapacidad de la economía con los dineros que están llegando de la Unión Europea y con la ayuda de la Unión Europea ha podido construir ese régimen híbrido donde realmente los elementos de la democracia y de la dictadura ya no se separan prácticamente. Pero hay una cosa que ha dado Viktor Orbán a los húngaros que las décadas anteriores no es dinero, pero sí que les ha dado amikor nacionalizmusról beszélünk, Kelet-Európa kapcsán, akkor joggal hánytorgatjuk föl, főleg azokat a politikusokat, akik visszaélnek az emberek nemzeti érzelmeivel. De meg akarjuk érteni, hogy miért tartott Magyarország, ahol tart. Akkor fontos azt is látnunk, hogy a kommunizmus után kialakuló demokratikus politikai rezsimek nem tudták betölteni azt az ideológiai űrt, amit a diktatúra politikai propagandája adott az embereknek. És nem adott az embereknek egy patrióta, egy köztársaságpárti kapcsolódást a saját hazájukhoz. Republicana con su propio país. Ha legjobban meg akarják érteni, hogy mi történt Magyarországon, akkor Iván Krastev bolgár politológus könyvét szeretném önöknek ajánlani. A Fények kialszanak, ez a címe. És arról szól, hogy a kommunizmus összeomlása után kialakuló új rezsimek tulajdonképpen minden reflexió, minden nemzeti egészséges önbecsülés nélkül próbálták követni az európai sztenderdeket. Valóban úgy álltak Brüsszelhez, mint hogy korábban Moszkvához. Ez Orbán Viktor egy súlyos mondata, de az igazság, hogy van benne némi valóságtartalom. Nem volt kitalálva, hogy miről szól az új magyar haza. Nem volt kapaszkodó, hogy elképzeljük, hogy milyen Magyarország. Magyarország identitása az Európai Uniós joganyag átvételével volt azonos. Az Európa párti progresszív politikai kormányzás idejében. Mindezt egy olyan országban, amely Európa legnagyobb etnikai kisebbségeinek tulajdonképpen az anyaországa, hiszen ne felejtsük el, hogy több millió magyar él a Kárpát-medencében, a volt kommunista országokban. És a magyar nemzeti öntudat nem tudott mit kezdeni ezzel a helyzettel. A magyarországi kormányok nem tudták ezeknek a nemzetiségnek a védelmét beépíteni a saját Európa párti progresszív politikájukba. És ahogy Iván Krastev írja a könyvében, az utánzás korszakát a ló túlsó oldalára esve a DAC korszak követte, amikor ezek a nemzeti érzések föltörtek és egy Európa ellenes nacionalizmussá váltak. Ez az, ami az Orbán kormány legfontosabb ideológiai támpontja, hogy erre a nemzeti érzésre épít. A büszkeség és sokszor elveszítő, és a szabadsággal, a jólétet meg nem kapó magyarok frusztrációjának a teret. Itt persze pontosan tudjuk, hogy ez a politika sehova nem vezet. Pensamos y sabemos que esta política no lleva a ninguna parte, pero Iván Krastev tiene razón. Az európai minta üres követése az nem azonos patrióta politikával, mint ahogy a nacionalizmus sem az. No es política patriótica. Éppen ezért azt gondolom, hogy ha kiutat keresünk Magyarországon és Európában, akkor erre a két alapvető problémára kell válaszolni. A demokrácia nem fenntartható azokban az országokban, ahol emberek százezrei vagy millióinak nincs hol laknia. Demokrácia nem működik azokban az országokban, mint például Magyarországon, ahol az egész OECD-ben az oktatási rendszer a legrosszabbul teljesít.
de educación es el peor de toda OECD por las desventajas que traen de las familias. No hay democracia donde el sistema de sanidad no es accesible. En Hungría hay coronavirus, por ejemplo. Podemos ver, es dramático, 40.000 personas han muerto. La democracia solo puede arraigarse a largo plazo donde hay una ciudadanía, una sociedad unida, donde la gente no tiene que plantearse si hay democracia, si no puedo dar de comer a mi hijo al final del mes. Si la pobreza, la falta de posibilidades forme parte de la sociedad, ahí no podemos construir, no se puede construir una democracia. Entonces, si Europa está buscando una respuesta a estos problemas democráticos, la respuesta es que no solamente el capital, sino también tenemos que unir las sociedades de Europa. Hace unas semanas, en el Ayuntamiento de Budapest tenían una reunión sobre el futuro de Europa. Las personas que representaban las ciudadanas de Budapest estaban hablando con profesionales sobre qué es lo que consideran lo más importante en el futuro en Europa. Y lo primero era el seguro social, seguro de salud de Europa. Los húngaros, cuando hablan de Europa, ellos tampoco deberían morir 8 años antes que el promedio de Europa. Y la otra cosa es el sueldo mínimo, el salario mínimo de Europa. Es la segunda mención que se hizo. Para los húngaros, Europa significa que no solo perciben unos salarios europeos si vienen a fregar platos a Madrid, por ejemplo, sino creen en que el trabajo que los trabajadores húngaros hacen en Hungría al menos debería tener la misma remuneración que en el resto de Europa, sobre todo si tienen que pagar alquileres o precios de energía europeos. Otra cosa es que az európai társadalmaknak, a városoknak, a nemzetállamoknak az együvé tartozás érzését kell adnia az embereknek. A magányos tömegek mindig erős kezű vezetőket keresnek. De azok az emberek, akik erős közösségekben élnek, azok mindig majd inkább képviselőket választanak maguknak. Nem olyan embereket, akik megmondják helyettük, hogy mi jó nekik, hanem olyan embereket, akik képviselik a közös értékeiket. Éppen ezért nagyon fontosnak érzem például azt a közösségi építő önkormányzati politikát, amit polgármeres asszony is végez. És én is elsősorban úgy tekintek magamra, Budapest főpolgármestereként, mint egy közösség képviselőjeként. A részvételi demokrácia összes eszközét kell használnunk arra, hogy az emberek öntudatra ébredjenek, és ez az öntudat meg kirekesztő legyen, hanem befogadó. Érezzék azt, hogy tartoznak valahova. Hogy nem csak a saját családjukért, hanem az adott esetben településeikért, a régiójukért, a saját hazaikért felelősek. A magyarok egy jelentős része elsősorban azért támogatja Orbán Viktor politikáját, mert ezt az együvé tartozást érzést megadta nekik. De én hiszek abban, hogy lehet a nemzeti öntudat befogadó és nem kirekesztő, és ehhez közösségeket kell építeni, egyenrangú, egymás méltóságát és sokszínűségét elfogadó és szerető közösségeket. Que incluyen a todo el mundo, donde la gente se quiere. Y desde este punto de vista tiene mucha importancia esa iniciativa de ciudades libres, tiene mucha importancia que yo pueda estar aquí hablando delante de usted, porque no olviden que los políticos nacionalistas realmente siempre son muy solitarios. Orbán Viktor egy jó ideje minden politikai erőfeszítését arra fordítja, hogy ha el kellett hagyni az Európai Néppártot, véleményem szerint szégyenletesen későn, nagyon sokat tűrt nekik,
elsősorban a német ipari lobby miatt az Európai sobre Néppárt todo por el lobby alemán, megpróbál úgy mutatkozni a magyar közvélemény előtt, mint akinek vannak európai szövetségesei. Mindig arról beszél, hogy a normalitást képviseli, az abnormális liberálisokkal szemben. De amikor nacionalisták találkoznak, akkor mindig összevesznek. Ilyen szempontból ez a madridi találkozó sem volt igazából sikeres, hiszen a záró dokumentum elfogadása az egyik verziója elítélte az orosz erőszakot, mert a lengyel kormány számára ez különösen fontos volt. Majd Le Pen, akit nyilvánvalóan az orosz titkosszolgálat is segít a kampányban, vagy korábban is segített, és amely orosz titkosszolgálat egyébként a magyar belpolitikában is igencsak aktív. De Orbán Viktor végül is kivetették ezt a mondatot ebből a közleményből. De a helyzet abszurditását leginkább az mutatja, hogy itt ezen a madridi találkozón itt volt a román szélsőjobb vezetője is, akinek a legfontosabb politikai célkitűzése, hogy a Romániában élő közel 2 millió magyar állampolgár jogait megkérdőjelezze, és hogy bármilyen kulturális autonómiát vagy önrendelkezési jogoktól megfossza őket. Ezért mondom azt, hogy a nacionalisták azok dentro de su comunidad. Por eso digo que los nacionalistas siempre son solitarios, pero los patriotas siempre tienen aliados en cualquier punto del mundo, porque tal y como számomra kedvenc szerzőm Timothy Snyder, amerikai történész fogalmazott egyszer. El historiador, que me gusta mucho, a patrióták mindig egyetemes értékekhez mérik a saját nemzetüket, és azt akarják elérni, hogy ezeknek az egyetemes értékeknek universales y quieren conseguir esos valores universales. Los nacionales simplemente számukra nincsenek egyetemes értékek. No tienen valores universales. Ellos piensan que prácticamente son distintos, diferentes que los demás. Los que piensan que son distintos, diferentes, siempre son solitarios y tarde o temprano se quedan sin aliados. Pero los patriotas que representan los valores universales, los valores humanos, la inclusión, la aceptación y así quieren dirigir su nación, siempre encontrarán aliados. Yo también tengo una aliada aquí, en la persona de la alcaldesa, y sé que en Europa también muchos observan qué va a pasar el 3 de abril en Hungría. Pontosan tudjuk, hogy az a harc, amit meg kell vívnunk azért, hogy ez a sokszínű ellenzék visszaadja a magyarok szabadságát és megszabadítsa őket a zsarnokuktól. Ez a küzdelem, ez nem csak a mi szempontunkból fontos. Hiszen az a betegség, ami ma porque esa enfermedad como un virus ha infectado Europa y el mundo. Esa enfermedad ha salido de Hungría porque es desde 2010 que está llevando a cabo Viktor Orbán esta política. Y yo pienso que en la política el virus es algo que refuerza nuestro sistema inmunológico y creo que de tiempo en tiempo en la historia húngara ha pasado muchas veces. Tenemos que reunir nuestra fuerza, nuestro sistema inmunológico político, nuestra fe para ganar este tipo de enfermedad, el populismo de derechas. Yo creo en que como muchas personas están observándonos desde todos los puntos del mundo, el amor de los húngaros por la democracia y el patriotismo de los húngaros pueda vencer esa enfermedad que haya traído Viktor Orbán a la política húngara. Muchísimas gracias por su atención y quería repetir que es un honor para mí estar en esta sala preciosa con toda esta gente y que todo el mundo que está aquí considera importante conocer la otra cara de Hungría, que es una cara variocolor de Europa, a veces cansada, pero sigue siendo una nación de Europa. Muchísimas gracias.
Muchas gracias, alcalde, por sus palabras. Y vamos a mantener un pequeño diálogo que me gustaría empezar con una frase que usted ha dicho antes, que es que esta alianza tan diversa de los partidos de la oposición tiene una base moral común, comparten una misma base moral. Y me gustaría que nos explicase un poco cómo puede conseguirse esta base moral teniendo ideologías tan diversas que van desde la más extrema derecha a la ecología y a la izquierda. Azért nagyon fontos kérdés ez, mert a magyar ellenzék az nem csak egyszerűen nemet akar mondani valamire. Én nagyon fontosnak érzem, hogy az ellenzéki pártoknak legyen üzenete is Magyarországnak. Nem csak azt mondjuk, hogy Orbán Viktort leváltjuk, hanem elkezdünk egy másik Magyarországot fölépíteni. És valóban ez egy nagyon rögös és nagyon hosszú út volt. Mire eljutottunk odáig, hogy 12 évvel a Orbán rendszer kialakulása után 6 ellenzéki párt közösen indul a választáson. A Fidesz retorikájában azt szokták mondani, hogy ez a moslék koalíció. Tehát, hogy nagyon különböző dolgok vannak egy edényben. Én ezzel nem értek egyet. Bár az kétségtelen, hogy ez az egység létrejöhessen, ahhoz nagyon nagy utat kellett megtenni ezeknek a pártoknak. Egy anekdotát szeretnék elmesélni. 2006-ban nagyon nagy politikai feszültség volt Magyarországon. Ez részben megágyazott annak a fordulatnak, ami 2010-ben bekövetkezett, és az akkori miniszterelnök, ma is az ellenzék egy ellenzéki párt vezetője, szerintem rossz döntéseket hozott. És a szélső jobboldali fiatalok tüntettek ellene, és liberális jogvédők védték a tüntetők jogait. Volt egy beszélgetés, ahol az egyik résztvevő elmesélte azt, hogy ő annak idején a kormánynak dolgozott. Egy másik résztvevő elmesélte, hogy ő a kockaköveket dobálta a rendőrökre, az ellen a kormányon, akivel most egyébként együtt dolgozna, azok a politikusok ellen. És az én pártársam pedig akkor az egyik emberi jogi védő szervezet részén volt ott a tüntetések során, és mai napig látszik a gumilövedék nyoma alában. Ez már régen volt, de azért mutatja azt, hogy ezek a pártok nagyon-nagyon különböző helyről érkeztek. De ezzel együtt is van egy jövőképünk, és én ezt leginkább azzal tudnám megfogalmazni, amit a mai mondandómnak az egyik állítása volt. A liberális demokráciához is kell szociális láb. Ha nincs összetartó társadalom, hogyha ilyen óriásiak a társadalmi egyenlőtlenségek, akkor a demokrácia összecsuklik. És a mi politikánk az arról szól, hogy hogyan tudjuk csökkenteni ezeket a társadalmi egyenlőtlenségeket, és hogyan tudjuk összekapcsolni a demokrácia helyreállítását, a társadalmi kohézió helyreállításával. És mindez természetesen egy európai kontextusban van. A magyar nép történelmét leginkább akkor értik meg, ha meghallgatják a magyar himnuszt. Ez egy rendkívül szomorú himnusz, ami arról szól, hogy évszázadok óta tulajdonképpen nekünk bűnhődnünk kell mindenért. A magyarok minden világháborút elvesztettek. A első világháború után az történelmi Magyarország területének a 2/3 elvesztettek.
az összes forradalmunkat leverték. Tehát nekünk Európához tartozni, egy tágabb közösséghez, amely a jólét és a biztonságot feltételezi, ez a magyaroknak nagyon-nagyon fontos. Éppen ezért nagyon fontos ennek a közös erkölcsi alapnak, nagyon fontos eleme. Ez az európai identitás. A magyarok Európához akarnak tartozni, és nem a kelet és a nyugat közötti átmenő zóna akarnak lenni, ahogy Orbán Viktor politizál, hanem a nyugati parthoz akarnak tartozni. Ez egy nagyon-nagyon fontos üzenet, és egy történelmi küldetés is egyben. Desde hace 10 años, el gobierno de Viktor Orbán ha estado erosionando el Estado de Derecho, se ha apropiado de las instituciones democráticas, ha reprimido los medios de comunicación, hay un retroceso de la libertad de expresión, incluso del derecho a la educación. ¿Qué pasará el 3 de octubre si la oposición gana las elecciones? ¿Temen ustedes que Viktor Orbán utilice las instituciones que ahora tiene secuestradas para negar este triunfo electoral? ¿Están preparados para hacer frente a este trumpismo, a una reacción como la que tuvo Donald Trump en Estados Unidos? ¿Y cómo podría Europa ayudarles en esta situación? Amikor legutóbb Orbán Viktor elveszítette a választást, ez 2002-ben volt, ő már egyszer volt miniszterelnök. Akkor a vele szimpatizálók elfoglalták a hidakat, és az embernek volt az érzése, hogy nem fogják átadni a hatalmat. De ez mégis megtörtént. Orbán Viktor április 3-án elveszíti a választást. Csak hogy pontosítsam, áprilisban, tehát néhány héten múlva lesz a választás. A parlamenti hatalmat át fogja adni. De úgy fog viselkedni nagyjából, mint Trump. Nem fogja ezt könnyen megtenni, és a hívait azért fűteni fogja. De ami a nagyon nagy különbség az Egyesült Államok és Magyarország között, az az, hogy Magyarországon már nincsenek az alkotmányos rendszerben érdemi ellensúlyai a mai kormánynak. Ezek az ellensúlyok akkor fognak életbe lépni, ha egy másik parlamenti többség lesz Magyarországon. Magyarországon az Alkotmánybíróság minden tagját a Fidesznek jelölte. Egy-két olyan tag van, aki talán nem egyértelműen pártkatona, de a testület egésze egyértelműen. A média tanácsa, amely a médiaügyekben ítélkezik, teljes mértékben a Fidesz hívéből áll. Az állami számvevőszék. Sorolhatnám gyakorlatilag a bíróságokat leszámítva minden jogállami intézmény egyértelműen egy politikai befolyás alatt áll, ami azt jelenti, hogy a következő kormány, egy ellenzéki kormány politikai mozgásterét ezek az intézmények nagyon nagy mértékben fogják korlátozni. De az igazi nehézség az, hogy erről is beszélgettünk ma, az igazi nehézség az, hogy ezek a rendszerek a polarizációból élnek. És a magyar társadalom olyan mértékben polarizált, annyira áthatja a politikai megosztottság, olyan irracionális düh és indulat van az emberekben, hogy valószínűleg magát Gandhit kéne Magyarországon miniszterelnökké választani ahhoz, hogy békét hozzon ebben a társadalomban. Én nagyon bízom abban, hogy a következő kormányban lesz annyi bölcsesség, hogy az erőszakmentesség Gandhi útján lecsillapítsa a magyar társadalmat, és lesz elég raffinéria és ravasság abban, hogy ezt a hatalmi zömböt leépítse. De ez nem lesz egy könnyű átmenet, és itt jön be az európai összefüggés. Nagyjából 2 hét múlva az Európai Bíróság dönteni fog a magyar kormány beadványára a 7-es cikkely szerinti eljárásról, tehát arról, hogy Magyarországon mi a jogállamiság helyzete. Nem kérdés, hogy a bíróság nem tehet más, mint kimondja, hogy Magyarországon szisztematikusan megsértik az
alkotmányosság, a jogállamiság alapértékeit. El Estado de Derecho en Hungría. Magyarország tulajdonképpen azzal a helyzettel fog szembesülni, hogy vagy az alkotmányos rendszerét változtatja meg, vagy kilép az Európai Unióból. A kettő tűz és víz. Ma Magyarország ezzel az intézményi, ezzel a demokratikusnak nem nevezhető politikai intézményrendszerrel kérni a felvételét az Európai Unióba, akkor hangos röhögést váltanak ki. De akkor mi erre a megoldás? Az egyik megoldás az, hogy az ellenzék megszerezi az alkotmányozott többséget a parlamentben, tehát minősített többséggel kétharmada megnyeri a választást. Ez nem teljesen kizárt, mert a választási rendszerünk az rendkívül aránytalan. Ez lehetővé teszi azt, hogy felszámoljuk a következő kormány útjában álló közjogi akadályokat. Ha ez nincs, akkor egy nagyon furcsa helyzet fog kialakulni, mert lesz egy európai igazodás, tehát az európai intézményrendszer Magyarországot arra fogja felszólítani, hogy változtassa meg az alkotmányos berendezkedését. Az ellenzéki pártok erre fognak kapni mandátumot az állampolgároktól, de a Fidesz ezt nyilvánvalóan nem fogja engedni. Ezért én attól tartok, hogy egy elhúzódó alkotmányos válság lesz Magyarországon. Ebben nagyon bölcsnek kell lenni az Európai Uniónak és a mai magyar ellenzéknek is, hogy ez a válság mégis egy kibontakozással érjen véget, és Orbán Viktor politikai vereségével. Termine y que Orbán Viktor pierda políticamente. Budapest es una gran ciudad, creo que tiene 1,7 millones de habitantes, quizás un poquito más que Barcelona, pero es capital de un país mucho más pequeño, de 9,7 millones, y tiene un peso demográfico tremendo sobre el conjunto de Hungría. Y desde que usted ganó la alcaldía hace 2 años, el gobierno de Viktor Orbán ha estado centralizando muchas políticas, les ha restado, yo creo que hasta un 40% de su presupuesto, y esto se ha notado mucho en la lucha contra el COVID. ¿Cómo piensa usted hacer frente a esta centralización que deja, yo creo, en la cuneta a tantos húngaros? Itt is érdemes egy kicsit mélyebbre ásni ahhoz, hogy jobban megértsék, hogy miért tud egy ennyire erős Budapest ellenes politikát folytatni Orbán Viktor. Magyarországon Budapest az egyedüli nagyváros. Budapestnek az agglomerációval együtt 3 millió lakosa van, magának a városnak 1,7 millió, a következő városnak 200 000 lakosa van. Budapest egy nagyon nagy város, egy viszonylag kis országban. És ez is egyébként ezzel a 100 évvel ezelőtti trianoni békeszerződéssel függ össze, mert az összes olyan nagyváros, Pozsonytól Brassóig, amely ezt kiegészítette volna ezt a súlyát Budapestnek, ezeket így elcsatolták ezzel a döntéssel. Ott maradt a kis Magyarország a nagy Budapesten. És Budapest mindig nagyon különböző volt, mint az ország egészen. Nagyon jelentős volt például a német és a zsidó kisebbségnek a súlya a gazdaságban, a tudományban. Ezért a romantikus, nacionalista megközelítésben Budapest a bűnös város, így is nevezte a két világháború közötti kicsit így a Frankóhoz hasonló rendszervezetője Budapestet, mint a bűnös város. Tehát egy mély történelmi gyökere van ennek a dolognak, és tulajdonképpen ez odáig is fajult, hogy például fölmerült az, hogy egy Debrecen egy vidéki város legyen Magyarország fővárosa. Una ciudad mucho más pequeña de la provincia, sea capital de Hungría. Y bueno, yo crecí en Debrecen, entonces, bueno, por mi parte, pues yo tengo mucho cariño a esta ciudad, pero aún así, todas nuestras instituciones culturales están en Budapest, entonces eso es muy absurdo. Luego, otra cosa, que el 38, óriási súlya van. Gyakorlatilag a világból Budapest látszik.
genera en Budapest. Desde cualquier punto del mundo ven a Budapest desde el punto de vista turístico. Egy ekkora várost, amely ilyen mértékben össze van kötve a haza egészével, a nemzet sorsával. Egy ilyen város büntetni, az tulajdonképpen nem a város büntetéséről, hanem az egész népéről. Például a magyar turizmus, vagy a budapesti turizmus a magyar GDP 6%-át jelent. Ehhez képest a Covid idején, amikor gyakorlatilag megszűnt a turizmus, a kormány csak a vidéki helyeket támogatta a lezárások miatt, hogy túléljenek. Budapesten mi lesz, az nem számít. El turismo rural. ¿Qué pasa con Budapest? No pasa nada, da igual. O sea, se despreocupaban de Budapest. Esta es la razón histórica, pero luego hay otra razón. Ezek az ellenzéki pártok, amik most közös kormányzásra készülnek, ezek soha nem kormányoztak még együtt. Hiszen nagyon különböző pártokról van szó. Vannak olyanok, akik voltak már hatalmon, és vannak olyanok, akik ellenük tüntettek, és úgy jöttek létre. Tehát valóban egy nagyon heterogén csapat. 2019-ben, amikor Budapesten és a nagyvárosok felében az ellenzék megnyerte a választást, akkor nem csak egyszerűen hatalomra került bizonyos városokban, hanem meg tudta mutatni azt, hogy képes kormányozni, méghozzá más elvek szerint, mint hogy ezt a Fidesz teszi. És ahogy minden zsarnok, Orbán Viktor is arra építi a politikáját, hogy neki valójában nincs alternatívája. Csak ő tudja ezt az országot egyben tartani, csak ő tudja ezt az országot megvédeni, csak ő tudja ezt az országot kormányozni. Ehhez képest ott vannak polgármesterek, akikről kiderült, hogy ugyanúgy meg tudják védeni a településeiket. Például a Covid-járvány idején Budapest szörnyű veszteségeket szenvedett el, de az ország egészéhez képest rendkívül jól helytáltunk. A főváros által üzemeltetett szociális intézményekben volt a legkevesebb haláleset. Amikor a magyar kormány még hivatalos hirdetésekben azt üzente az embereknek, hogy ne hordjanak maszkot, hogyha nem betegek, egészséges embernek tilos maszkot hordani, ez volt a magyar kormány álláspontja. Ennyire felkészült kormányunk van. Akkor mi kötelezővé tettük a maszkviselést a tömegközlekedésben. Kiderült az, hogy pont fordítva van. Hogy egy éles helyzetben, amikor nem közközi gazdasági konjunktúrára kell építeni, ami ugye az Orbán kormány politikáit végig erősítette. Amikor nem az van, hogy a magyar GDP 3-4%-a minden évben beáramlik, mint Európai Uniós támogatás, és ez fűti a gazdaságot, hanem egy éles helyzet van, amikor tényleg kormányozni kell, annak a nemes értelmében, akkor ők erre képtelenek. Ehhez képest ellenzéki polgármesterek iszonyatosan hatékonyan tudtak védekezni, nem csak Budapest, hanem vidéki városokban is. Ordító volt a különbség, hogy mindaz, amit a Fidesz mond arról, hogy az ellenzék nem tud kormányozni, ez nem igaz. És ez Orbán Viktor számára politikai értelemben egy óriási kihívás. De pénz nélkül senki nem tud kormányozni. Pénz nélkül nem megy a busz. Pénz nélkül nem zöldül a város. Pénz nélkül nem tudom felszámolni a hajléktalanságot. El kell venni a pénzt. Valóban az a helyzet, hogy a város bevételeit a Covid 2020 és 2021-ben nagyjából 20%-kal csökkentette. Ez részben a turizmus, a közösségi közlekedés jegybevételének a drámai visszaesése és más ilyen típusú bevételkiesések jelentették. Egy ilyet egy város egy-két évig kibír. Talpra áll, megy tovább. De ezt gyakorlatilag megduplázta a kormány azokkal az intézkedésekkel, amelyekkel a város bevételét csökkentette. Adókedvezményeket adott a migadóból a vállalkozásoknak, miközben a sajátjait növelte, és egy külön elkezdett olyan adókat kialakítani, amit az önkormányzatnak kell befizetni. Ezért például a legextrémebb példát, hogy meséljem el, Budapest nagyon komoly adót fizet azért, mert víziközmű hálózata van, és a vízcsöveket megadóztatják. Pedig ez egy non-profit vállalkozás.
egyébként nagyon jó minőségű a budapesti ivóvíz. Ráadásul hatósági áras, és 10 éve nem emeltük a vízdíjat, de adót kell fizetnünk azért, mert a föld alatt csöveink vannak. Én azt az utat választottam, hogy nem voltam hajlandó semmilyen olyan kiadást csökkenteni, ami rontaná az embereknek adott szolgáltatások minőségét. Nem csökkentünk a járatokat a tömegközlekedésen, nem vettük vissza a legfontosabb közszolgáltatásokat, mert én nem vagyok hajlandó egy megszorító politikát csinálni, büntetni Budapest polgárait azért, mert politikai harcot vív bele Orbán Viktor. Úgyhogy egy dolgot tehetünk, egy új kormánnyal egy más típusú partnerséget alakítunk ki, amely nem csak a fővárosi, hanem minden magyar önkormányzatban a partnert látja, és nem a politikai riválist. Con otros gobiernos de ciudades municipales que funcionan como amigos y no como enemigos. Usted ha dicho también que la democracia no puede funcionar sin sociedades muy bien cohesionadas, sin una sociedad fuerte. Háblenos un poco de la juventud en Budapest y sobre todo de la cultura como herramienta para crear estas sociedades fuertes, esta sociedad que ha de derrotar al populismo que representa Viktor Orbán. Igen, azért vannak jó híreim is. Tengo buenas noticias también. Alapvetően optimista vagyok, de például nagyon jó hír az, hogy a fiatalság körében nagyon nagy az elutasítottság Orbán Viktor politikájának. Polgármester asszony, a beszélgetésünkben már említettem Rafael Trzaskowskit, aki varsói főpolgármester, és pár éve ő volt az ellenzék közös jelöltje a lengyel elnökválasztáson. Kis hiány múlt, hogy nyerni tudott, de nagyon egyértelműen látszott, hogy kik a progresszív politikának a támogatói Kelet-Közép-Európában, és kik a jobboldali populizmusnak a támogatói. Drámai, sajnos az olló, amely kinyílt a fiatalok és az idősek között. A fiatalok szavaztak a változásra, és az idősebb korosztályban nagyon nagy többséget kapott Andrzej Duda, az ottani állampártjelöltje. A nagyvárosok a progresszióra szavaztak, a diplomások a progresszióra szavaztak. Nagyjából hasonló látszik Magyarországon is. Én minden polarizációt károsnak gondolok, és ezt a helyzetet is természetesen szeretném feloldani, hiszen ilyen típusú drámai polarizáció, ennyire fekete-fehér politikai térkép nem lehet egy országban. Annak mégiscsak örülök, hogy a fiatalság körében nagyon nagy az elutasítottság az Orbán-féle politikának. Budapesten ez különösen így van, a felmérések szerint az én támogatottságom Budapesten a 30 évnél fiatalabb lakosság körében 70%. Nyilván azért van, mert fiatal vagyok, gondolom. Ennek az oka, hogy egyszerűen a fiatalok már a szabadságban születtek. Európában születtek. Nekik az teljesen természetes, hogy egy sokszínű világ részesei. És a magyar fiatalokat is nagyon-nagyon élénken foglalkoztatja a klímaváltozás. Nem is, Orbán Viktor számukra egy őskövület. Én láttam még fiatalon Orbán Viktort, ők már csak egy pocakos öregembert látnak. Viszont az egy nagyon nagy probléma, hogy a fiatalok sokkal kevésbé szavaznak, mint az idősebbek. Ez Magyarországon is így van, és a világon mindenhol. Nagyon nagy feladatunk lesz az elkövetkező hetekben, hogy a fiatalokkal éreztessük a választás tétjét, és hogy elvigyük őket szavazni. Az idős emberek szavazata ugyanannyira fontos, mint a fiataloké. De hogyha egy ország elveszíti a fiataloknak a lelkesedését, és például nagyon sok magyar fiatal számára az egy teljesen reális alternatíva, hogy Európa vagy a világ bármelyik másik pontján töltse az lévő élet, akkor Magyarország elveszíti azt a dinamizmust, ami kellene neki a jövőben. Ezért a fiataloknak a mozgósítása az egy nagyon fontos politikai cél.
Vale, pues muchas gracias, alcalde. Nos quedamos con esta nota positiva de este futuro, de esta juventud movilizada. Esperemos el 3 de abril para que Hungría pueda recuperar las libertades que ha perdido durante estos últimos 10 años. Muchísimas gracias.